Nem változott a játékosok kerete a másfél héttel ezelőtti Magyar Kupa mérkőzés tekintetében. Szép napot kívánok, kedves nézőink, köszöntöm Önöket ezúttal. Bajnoki küzdelemre kerül sor a Csurgói KK és a Balatonfüredi KSE csapatai között. Szintén a Nagyatádivárosi Sportcsarnokban. És ha már a Magyar Kupát említettem, ugye ott magabiztos balatonfüredi siker született, amellyel bejutottak a Final Fourba. A Szeged, a Veszprém és a Mezőkövesd mellé negyedikként. És hát akkor nagyon magabiztos füredi játékot láthattunk. Ez a bajnoki mérkőzés természetesen egy másik összecsapás. Talán annyit előzetes, hogy különösebben nagy tétje nincsen, hiszen az alapszakaszon belül vagyunk még, annak a keretében kerül sor erre a mérkőzésre. Talán nyilván a csurgolyakat fűti a bizonyítási vágy, és hogy miért érdektelen az eredmény szempontjából egy picit, és nyilván mind a két csapat nyerni akar, de mind a két együttesbe jutott a felsőházi rájátszásba. A tabellán mindkét gárda 30-30 ponttal áll, harmadik helyen a Balatonfüred, negyedik helyen a Csurgó. Igaz ugyan, hogy balatonpartiak egy találkozóval kevesebbet játszottak. Egyébként ezzel együtt még 3 forduló van vissza, és ugye az alapszakaszból az első 5 helyezett jut be a legjobb 6 közé, hiszen majd a Veszprém csatlakozik hozzájuk. Az 5. helyezett jelenleg a Vác, pontosan 10 ponttal van lemaradva. Ezért mondtam már, hogy a két együttes bejutott, és a végeredmény szempontjából, pontosabban tét szempontjából, ez a pontosabb megfogalmazás, tét szempontjából nincs jelentősége ennek a találkozónak. Pirosban a Csurgói KK, kék-fehérben a Balatonfüredi KSE, Csavor kezében a labda. Csavor, faluvégi, Bánhidi mellett sodródott volna el, Bánhidi volt szabálytalan. Tomecskó, Hunyadi, Tamás és Unyatinszki Tamás egyébként a két játékvezető, akik másfél héttel ezelőtt fújták a magyar találkozót, akkor nem nagy megelégedésére a hazaiaknak. Bemutatásnál elég szerény taps hangzott el az ő nevük hallatán. Nyilván nem véletlenül. Csavor. Bóka mellett ment volna el a jobb oldalon. Tenne játékvezetők kezel, lőni kell, Csavor. Falu végén mögé dobja a labdát, és el is veszik a játékvezetők ezzel. Elsősorban a védekezése volt szenzációs a Fürednek, és hát mögöttük Fazekas Nándi a kapuban. Extrát nyújtott ismét. Az őszi összecsapáson Balatonfüreden 25-22-es hazai győzelem született. Ott is Fazekas Nándi volt az egyik főszereplő. Bánhidi fordul le, és iszonyatosan nagy gólt szerez. Bent egy nagy birkózás. 37-essel Kasparek kap sárgalapos figyelmeztetést. Nincsen teltház, de jó 3/4-ig. Telt meg Nagyatádivárosi Sportcsarnok, miközben Gazdag Tibi kerül a földre. Keresztbefutásnál kapott egy fejreütést. Gárdán lépett ki a falból. És az ő keze találta el Gazdag Tibit.
Magyar kupa találkozón is elmondtam, nem egyszerű védőfal középe, legalábbis támadói szempontból. Ez a Gerdán-Bánhidi duó. Iszonyatosan magasak is, erősek is, miközben Gazdag Tibi és Bánhidit is lökik azonnal 2 percre hátulról lökésért. Gazdag Tibi bosszulta meg az iménti sérelmét egy góllal. Három perc elteltével 1-1 az állás. Bóka. Kasparek. Ligetvári, Kasparek. Szőlősi. Leurasztja a falat, nagyon szép gólt szerez. Három csurgói játékos szállt el a lövőcserre. Dimitrievszki kap sárgalapos figyelmeztetést, Soltai László pedig szigorúan néz a játékvezető szemében. A fürediek belemenést láttak, a csurgói oldalon teljesen másként természetesen. Nem volt belemenés. Nota. Csavor még tovább, Gebhardt. Szép a befejezés. 2-2. Szélbe mentve a szélre a labda, jó ütemben. Ne felejtjük, a vendégek emberhátrányban vannak, egyel kevesebben. Szóval használta ki most a csurgó. 2-2. Kasparek dobja át Ligetvárinak. Szőlősi. Ligetvári. Kasparek érkezik, és a sáncról pattan a kapu mellé a labda. Ligetvári megint. Jó zárja a sarkot a Székely Marci. Kasparek lövését kellett hárítani a szélről. Bóka. Kasparek. Ebben sárgalapos figyelmeztetést kap. Szőlősi lövését nagy bravúrral üti ki Székely. Csavor közben a labdával. Falu végi. Mota még tovább, Gebhardt a szélen, megint csak. Büntetőt fújnak és sárgalapot Bókának. Remekül védett Fazekas. De Bóka megtolta a levegőben Gebhardtot. Következhet az első 7 méteres Gazdag Tibor kezében a labda. És annyira nem ér le Fazekas, egyébként szinte biztos vagyok benne, hogy talán még hozzá is ért a labdához. Ez ő egyik specialitása. Az egyik kezével lenyúl a lába mellé. És így hárított büntetőt a Magyar Kupa mérkőzésen, és éppen Gazdag Tibiét. Bánhidi 3-3.
Ha ő labdát kap, nem, szinte lehetetlen megfogni. Csavor. Mota. Kasparek mellett megy el egy átemelőssel. Itt egy kiállítás lesz Kasparek. Újabb csurgói emberelőny 3-3-as állásnál, Mota a labdával. Faluvégi tiszta lövőhelyzet, a kapufát lövi telibe. Gyere! Ebbe Gábori Máté. Ez itt a jobb kettes átlövőben. Szöllősi. Gókap. Gábor indul be, Viget várja, emelkedik lőni. Székely Marci érzi a lövés irányát, de annyira pontos, hogy nem tud hárítani. Újra előny a vendégeknél, 4-3. Kordán szinte levetkőztetik. Gábori Máté kap sárgalapot. Mota. Falu végig. Gazdag a szélen. El tudja lőni gyönyörűen. Fazekas Nándi lába alatt a labdát. 4-4. Ligetvári. Szöllősi. Bejátszást elütik. Az indítás, és ezt nagyon nagy bravúr lett volna belőni onnét Gazdag Tibinek. Kasparek lépése bizony. Azonnal elvették a labdát. Csavor. Ligetvári lemarad a labdaszerzésről, a bejátszás nem jó. Még tovább, ez így belemenés bizony. Talán egy ütemmel előbb dobja le a labdát, vagy két ütemmel is, akár falu végi. Bóka labdával. Szőlősi. Szépen kígyózik végig, aztán lépésért elveszik a játékvezetők tőle a gólt. Mindez bő 10 perc elteltével 4-4-es állásnál. Kasparek. Szőlősi, Bóka. Szőlősi alulról ereszti el, és a kapufát forgácsolja telibe, de belülről
Persze egy nagyon pontos gólt szerez. Faluvégi. Gephardt vállalja el a szélen. Jó lövés volt bizony. Pekje volt Csurgói jobbszélsőnek. Bóka. Szőlősi. Gábori. Kasperek. Jó az átemelős csel. Székely a kapuban nagyot vér. A Bánidi szedi össze Filip Mota és Herbert elől a labdát. 2 gól a vendégek előnye. Csavon. Falu végén. Ligetvári elesik. Gerdán segíti ki őt a bajból. Csavor cserélje, közben Sótani László érkezik Josip Pazin 18-as helyére. Mota. Pazin. Faluvégi rendületből. Gerdánt állítják ki a játékvezetőt. Pazin ütötte le. A gólszerző Faluvégi. Rudolf közben, róla se feledkezzünk meg. Ezt nagyon szépen eresztette el test mellől a lövését. De még mindig így is a vendégeknél az előny, 6-5-re vezet a Balatonfüred. Győri. Gyene. Szőlősi, Bóka. Kasperek. Kasperek lövi el, Pazin sánca remek. Kemény kérte el a sarokdobásnál a labdát. Szőlősi. Szőlősi most is remekül játszik. Nagyon ülnek a lövései. Ez a harmadik találata már Balatonfüred irányítójának. Pazin gondol egyet. Szerencséje volt az a Fazekas Nándinak. Hozzáért ugyan a labdához, ő ütötte kapufára. Bóka szaporázza közben lépteit, de hát ez nyilván mehetett volna kapuba is. Kettő góllal vezet a Balatonfüred, és ha ezt belövik, akkor kialakul az eddig legnagyobb különbség. Gábori, fenn a játékvezető keze. És akkor a jó bejátszás Kemény felé, és a jó befejezés, de büntetőt fújnak, mert leért Kemény. Nagyon dühösen szól vissza Kordárra. Kordán pedig ki is állítják 2 percre.
Győri gyönyörűen lövi a büntetőt. Nagyon magabiztosan szerezte meg a Balatonfüred 8. találatát. Gafar Hadziomerovic beállóban ugye Pordán Bálint van kiállítva a csurgói együttesben, és megkülönböztető mezzen a bal szélen Hanusegon. Pazin, Mota, Faluvégi. Hadziomerovicnak menne a bejátszás. Ketten is ott lógtak a nyakán. Faluvégi. Ott a befutó, Filip Mota, gyönyörű gól. Nagyon szépen tudatosan Filip Mota beállt a védőfalba és onnét jött ki. És onnét futott be középre. Emberhátrányból remek gól. De mindezzel együtt is 8-6-ra vezet a Balatonfüred. Győri, Szőlősi, Kasperek. Győri sodródik be két ember közé. Hát ezt nem tudom, mi történt, mert ez vagy büntető, vagy semmi, de inkább semmi nem volt. Pontosan egy gyönyörű, bravúros Székely Marci védés. Kasperek és a csurgói blokk. Faluvégi volt ezúttal eredményes védőként is. Győri. Bánhidinek a bejátszás, és ez így 7-es, és még egy kiállítás. Josip Pazin kapta. A 7 méteresre Bartuc érkezik Székely Marci helyére. És természetesen ezt is Győri fogja elvégezni. Nagyon pontos a lövés egy Győri Mátyásnak. Aztán hiába érzi az irányt, a sarkot Bartuc Laci nem tudja hárítani a 7 méterest. Kilenc 6-3-ból vezet a Balatonfüred. Mota. Faluvégi. Csávor. Mota. Faluvégi. Nem lövi a labdát, jó a bejátszás, Gafar Hadziomerovic a gólszerző. Szép játék. Ligetvári. Szőlősi. Bánhidi. Kasperek. Szőlősi ezúttal bal kettőben. És egy jó csurgói blokk, ott az indulás, Gebhardt kapja tökéletesen a labdát Székelytől. És Fazekas lenyúl az alsó sarokra a kezével, amit említettem a büntetőnél a specialitását. De dicsérjük Gazdag Tibit, aki nem tudom hány méteres vetődéssel szedte össze a kipattanó labdát. Gazdag Tibi egyébként ettől függetlenül is nagyon nagy akarással is jól játszik.
Csavor. Faluvégi. Vissza Csavorhoz. Kemény könnyedén fogja meg Stefan Csavort. Faluvégi. Mota. Csavor talajról, szép gól. Jól jött ki a kezéből a labda, volt benne erő. Nem is tudott odaérni a jobb sarokra Fazekas Nándi. 9-8. De még mindig természetesen a vendégek vezetnek. Csak az a legnagyobb probléma, hogy 19 percet kellett várni Stefan Csavor első góljára, aki ugye ott van a góllövő lista élén. Szőlősi, Kasperek, Székely Marci. Pontosan Gáborihoz pattan a labda, nagyon magas, ezt nem érhette el Gazdag Tibi. Filip Mota sárgalapot kap. Nem állt 3 méter a labdától, figyelmeztetés ellenére sem, ezért kapta ezt a sárgalapos büntetést, illetve figyelmeztetést pontosabban. Kasparek és Székely Marci újra. Megvillan újra Stefan Csavor keze, és 9-6-ról egyenlő az állás. 3 gólt le sikerült faragnia Soltonyi László együttesének. Csoknyai Istvánnak nem is tetszik, amit lát. Időt kér. Kaspereket pedig Fazekas Nándi nyugtatja, önt belé egy kis lelket. Nyilván Soltonyi Lászlónak is van mondani valója. De egyelőre jó ütemben van a csapata, nagy lendülettel játszik most. Csoknyai Istvánnak nyilván ezt a rendületet is meg akarta törni, amellett, hogy kicsit összerázni a csapatát. Az időkéréssel persze. Szőlősi. Ligetvári. Kemény. Kasparek. Így passzív lesz valószínűleg, fel is emelik a játékvezető a kezüket. Szőlősi. És Székely Marci remekül hárít, és Csavor meg tudja szerezni a labdát. Székely kéri el tőle. Faluvégi, tiszta lövőhelyzet, szép gól, vezet a csurgó. Hadziomerev is nagyon szépen vitte el Faluvégi elől az embert. 10-9 a csurgónak. Ezzel először vezet a mérkőzés folyamán
hazai együttes. Szőlősi, Győri egészen hosszan passzolnak egymással. Ligetvári, Székely könnyedén üti ki Ligetvári Patrik lövését. Mota. Jó a bejátszás, Hadziomerovics az így büntető belülvédekezésért. Megvárta a játékvezető, hogy a labdá sorsa mi lesz. Már arra gondolok, hogy bemegye a kapuba vagy sem. És utána fújta be a büntetőt. Akkor látta, hogy az mellé ment. Gazdag Tibi megint. Kettőből 2 7 méterest értékesít. Ő is. Így aztán 2-el vezet a Csurgó. Zsinórban 5 gólt szerezve. Szőlősi. Kemény, hogy szedte össze a labdát és dobja be. Szenzációs. Csávor egy átemelős cselése, jó sánc. Ott az indítás, Székely Marci jön ki. Nem ért hozzá a játékoshoz, mondják, de valaki talán fejbe ütöhette Székely Marcit, úgy ért hozzá. Ugyanis az a szabály, a Székely Marci hozzáért volna, akkor azonnal ki kellett volna piros lappal állítani. Persze ilyenkor jönnek a rutinos taktikai megmozdulások, hogy hiába nem éri el, de a játékos szándékosan nekiütközik, belemegy, hozzáér. Kell törölni a labdát, hiszen csúszik. Bizony ettől függetlenül veszélyesek ezek a kapus kijövetelek, de hát Székely Marcitól nem először látjuk, és mindig magabiztosan hoztál a labdákat. Csavor. Mota. Falu végé emelkedik. Mota nem lövi el, jó a bejátszás, Hadziomerovics fazekos feje fölé, 12-11. Hadziomerovicsnak ez volt a második találata. Ligetvári és egy jó védekezés Filip Motától. Bocsánat, Gazdag Tibitől. Nem akarom Gazdag Tibi érdemeit elvenni. Ligetvári, Szőlősi. A bejátszás nem jó. Elég vaktába ment. Nem is jutott el a célba. Csavor. Jó a bejátszás, Hadziomerovics, tökéletes a befejezés, 13-11, jól játszik a Csurgó. Balatonfüreden egyébként nem látszik az a tűz, ami a Magyar Kupa találkozón nagyon-nagyon jellemző volt rám. De hát nyilván ez betudható. Annak, hogy mint említettem, igazából nagyon nagy tétje nincs.
Csavor egy jó védekezés követően gazdag Tibizicserben. Ellövi Fazekas lábbal a 14-11. Gazdag szenzációsan játszik, de az egész csurgói csapat nagyon elkapta most a fonalat. 3-mal vezetett az időkérés követően, ki tudott egyenlíteni a Balatonfüred. Aztán egy jó védekezésnek, jó kapus teljesítménynek köszönhetően újra visszaállt a 3 gól. Kasparek, Szőlősi, Hadziomerovics mellett. Hadziomerovicsot állítják ki. Szőlősi úgy ment oda, hogy eleve hanyadobta magát. Maradjunk annyi, hogy nem esett nehezen hátrafelé. Amellett, hogy nyilván Hadziomerovics szabálytalan volt, hogy 2 perc volt, ezt nem tudom. Nem vagyok erről meggyőződve. Kasparek. Falu vége szabálytalan. Balatonfüredi szabaddobás következhet. Mindez 14-11-nél. És már csurgói vezetésnél. Szőlősi. Kasparek. Gazdag tartóztatja le, és Gazdag is kiáll 2 percre. Ez volt a 4. csurgói 2 perc. Vendégek 3-szor kényszerültek 2 perces büntetést letölteni. 4-en a 6 ellen. Bóka, Szőlősi, Rojászást összeszedés, egy óriási védés, de oda pattan hozzájuk a labda, pekje van szegény Székelynek. És valóban mond valamit Székely, hiszen a védése a 6-oson belül fekvő Bánhidire pattant és onnét ki, ez pedig így szabálytalan. Ilyenkor jönne jól egy ismétlés. De sajnos egyelőre ez a technika nem áll a rendelkezésünkre. Csavor, faluvégi. Mota. Még 25 másodpercig 2-s ember hátrányban. A faluvégi szép gól. Addig cikázik, sodródik a balatonfüredi védők között, hogy 2-s ember hátrányból is gól szerez a csurgó. Bravo, Rudi! Ez pedig egy rossz bejátszás. Talán azt hiszem mentálisan a győzelem mindenféleképp ráférne a csurgói KK-ra. Jó erőt lehetne belőle meríteni a rájátszásra majd. Kifejezetten jól játszik most Soltai László együttese. És csak úgy jelzem, hogy a Magyar Kupában 17 gólt szerzett összesen az egész mérkőzésen, most a 29. perc végén járunk, és már 15-nél jár a csurgói együttes.
Na nézzük a folytatást, egy ember visszajöhetett, pontosan mind a kettő már teljes létszámban a hazaiak. Amikor elkezdődik az első félidő utolsó perce, 15-12-es csurgói vezetésnél Filip Mota. Csavor, így is van, 16-12. Győri, Bánhidi, Kasparek, Szőlősi. Székely nagyon könnyedén fogja, és még van idő egy gól szerzésére. Faluvégi, Csavor jön keresztbe, most el lehet lőni, így is van. Hozzáér ugyan, Fazekas Nándi nem tud hárítani. Így aztán ezzel zárul az első félidő, még egy időntőli szabaddobással. Hiszen természetesen azt meg kell várni. ...9-6-os vezetést mutatott még az első félidőben. Egészen pontosan a 17. percben az eredményjelzés elképesztő, onnét lett 17-12 Csurgónak. Kedves nézőink, eddig Csurgóig áll, reméljük a folytatás is hasonló lesz. 17-12 tehát a félidőben a Csurgói KK javára. 13 perc alatt sikerült megfordítani a találkozót 3 gólos hátrányról. Egészen elképesztő. Talán ez mutatja azt, hogy azért a Balatonfüred másképp koncentrál ezen a találkozón. Nem ég benne az a tűz, mint a Magyar Kupa összecsapáson. Kordán nem tud labdát szerezni, Deligetvári megsérül. Az első félidőben is baj volt a bokájával. Le kellett őt cserélni. És most is leszöggel a pályáról. Törtelét küldi be. Irányítani együttesét Csoknyai István. Először van a pályán a fiatal játékos. Kasparek, Szőlősi. Szabálytalan az zárás, így aztán nem érvényes Szőlősi Balázs találata. Mikita Jakub, ő is először a pályán. Fazekas könnyedén fogja meg, viszont Bóka lába beért. Ebben biztos vagyok. Szőlősi. Kasparek lendületből, jó a sánc, és Székely kiüti az alapvonalon túlra a labdát. Mota, Csavor, Mikita, Csavor, Mikita, Csavor megint. Bocsánat, Mota volt az, aztán most a Csavor. (18-12). Stefan Csavorot folytatja. Az első félidőben abba hagyta. Bóka. Kasparek. Törteli. Bánhidi összeszedte a labdát, akkor ez vagy hetes, vagy gól.
kiállítás most nincs mellé. Győri Mátyás kezében a labda ismét. És ezúttal is magabiztosan. Mota. Ő szól beállójának, hogy hol zárjon. Csavor. Csavor ellövi, Fazekas ezúttal jó helyen. És Gazdag Tibinek is a bokája. Ahogy birkoztak a labdáért. Keményelés Németh Balázsral. Őt nem kell lecserélni. Itt véget Vári Patrikot sajnos. Kinek nyilván innét is jobbulást kívánunk. És reméljük, hogy nincs semmi komoly a bokájával. Csavor. Gebhardt. Mikita. Jó a bejátszás. Bánhidi fogja meg könnyedén Pordán Bálintot, igaz, hogy Kemény László is besegített neki. Mikita. Csavor. Úgy volt az ittszere Csavornak, nem vette észre. Nagyon bejátszani igyekezett a labdát. Csavor. Mota. Sima szabaddobást mutatják a játékvezetők. Mikita. Bánhidi könnyedén sáncolja, aztán Csavor, őt is. Ha pedig odaütötte a labdát, oda vágta a labdát, az 2 perces kiállítás kellett volna, hogy legyen. Csavor. Hozzáért egy füredi játékos, hogy ki, nem tudom, valószínűsítem, hogy Fazekas Nándi. De nem vagyok benne biztos természetesen. Abban viszont igen, hogy 18-13-ra vezet a csurgó. Mikita kezében a labda. Csavor. Nagyon egymásra mentek most a csurgói játékosok. Mikita oda vitte a védő Stefán Csavor elé. Aztán egyiküknek sem nyílt alkalma lőni. Csavor nagyot kap Gerdántól. És bizonyos Oltai László mondja, hogy ezért is lehetett volna egy 2 percet adni fejreütésért. Az első fél idővel rendre a csurgó játékosok ezért kiállítást kaptak. Szőlősi. Kasmerek. Németh. Kasparek. Kasparek megszerzi első találatát. (18-14) ezzel. Mota. Pordán hozza keresztbe Csavor. Kemény fogta meg
szó szerint kőkeményen. Pedig Pordán Bálint sem gyenge. Pordán. Csavor. Pordán mit kapott bent, igen. És páros kiállítás. Pordánt és Gerdánt is kiállítják. Mint a most kezdenék el elveszteni a fonalat a játékvezetők. Pordánnak és Gerdának is ez a második 2 perces büntetése. Csavor a labdával. Mota. Mikita. Csavor. Bánhidi mellett ment volna el. Bazdag. Mota. Csavor. Szép gól. 7-8 méterre jár Stefan Csavor, egy picit vártam már korábban is, hogy elereszti a labdát. Hiszen annyira közel járt, annyira közel volt a kapuhoz, hogy itt egy ilyen tudású átlövőnek bizony be kell lőni. Kasparek akad fenn Herberten. Kasparek, Szőlősi. És Herbertet kiállítják a játékvezetők. 4 percet kap reklamálásért Herbert. És hát igen, fenntartom továbbra is, hogy az utóbbi percekben elvesztették a fonalat a játékvezetők. Törteli, Szőlősi, Kasparek, Gyene a szélen, Szőlősi, lépés, bizony, támadó is, lépés is. Ő is szülőzött rendesen, Szőlősi, ki is állítják a játékvezetők. Minden szép fájdalom nélkül kiszórták Szőlősi Balást. Pedig érzésem szerint nem volt igaza, hiszen 4-et lépett. Így aztán továbbra is egyenlő létszámban a csapatok, amelyek egyre fogynak, hiszen most 4 támadó, 4 védő ellen. Falu végén. Jön Csavor lendületből, zicserik szét. Remek ütemben érkezett Stefan Csavor. 20-14. Ez volt a 7. találata a csurgói jobb átlövőnek. Győri. Kasparek. Mikita állítja meg. Győri. Kasparek. Szépen viszi Zicserig. Szép gól volt. Nem először
Ugranak előlövő erre a csurgói védők. És ezt jól használják ki a füredi játékosok. 20-15. Csavor. Falu végé. Mota. Falu végé. Szépen kígyózik át a füredi játékosokon. És Kasparek is fájdalmas arccal kell fel a földről. 21-15. És bizony ez a negyedik gólja volt Falu végi Rudinak. Sotonyi László pedig sárgát kap. Zsűri asztalán Norka Sándor, a zsűri elnöke. Szólt a játékvezetőnek, hogy sárga lapot adtak. Hihetetlen. Kasparek. Foglalkozunk inkább a játékkal, hiszen 6 góllal vezet a csurgó. Győri, Kasparek ellövi, szép gól. Székely kéri a sáncot. Amit most nem kapott meg. Mota. Csavor. Falu végi. Mota még tovább, gazdag. Kimarad a helyzet, de ott marad egy csurgói játékos. Falu végi, Bánhidit azonnal piros lappal kiállítják. Szándékos fejreütésért. Nem tudta elviselni Bánhidi az egykori csapattárs játékát, illetve gondolom a gól örömeit. Gazdagot is ápolni kell, Fazekas Nándi teszi ezt meg nagyon sportszerűen begörcsölt Gazdag Tibilába. Gazdag Tibit le is üldeti, Sotonyi László pihenteti a lábát. És a pihentetteti a lábát. Hanuszegón helyette a szélen. Győri a labdával. Bóka. Szőlősi. Győri indul el lendületből. Jó rendülettel érkezett Győri Mátyás. És bizony 7-es gyanús szituáció volt. Későn reagált az induló cserére Pordán Bálint. Győri. Kasparek. Gyene a szélen. Szép gól.
21-17, 4 gólra zárkózik fel 6-ról a Balatonfüred. Ráadásul ugye Norbert még úgy talált be, hogy Hanusz meg is lökte őt egy kicsit a levegőben. Faluvégi. Szép bejátszás és egy óriási fazekas védés. Bordán Bálint hagyta ki a helyzetet. Német. Győri. Faluvégi és Mikita Jakub állították meg közös erővel. Kasparek. Ez egy büntető, és Kemény is megsérül. Egyszerűen tényleg nem lehet megállítani a füredi beállókat, a labdát szereznek. Ha bedobja Győri, akkor 3 gólra zárkóznak fel a vendégek. Márpedig eddig 3-ból 3-at magabiztosan értékesített a fiatal játékos. És megvan a negyedik is. Zsinórban 3 balatonfüredi gól, ami azt jelenti, hogy 28-18-ra módosítják, alakítják az eredményt. Győri 5 gólt szerzett egyébként, 4-et büntetőből. Csapatok közben egyébként teljes létszámban már Faluvégi. Volt még tovább Hanusz és Fazekas. Ott mutatja a játékvezetőnek, hogy nem érzett szabálytalanságot a labdaszerzésében. Szőlősi és Kisián, bocsánat, nem Poldán, Gebhardt szerez labdát. Szőlősi bejátszás ezúttal pontatlan volt. Bókap. Győri. És a sáncról megy be a kapu jobb oldalába a labda. 21-19. És Ottoni László időt kér természetesen, hiszen Zsinórban 4 füredi találat született, ami úgy gondolom azt jelenti, hogy teljesen nyílt lett a mérkőzés újra. 6 gólos előnyt pazarolt el a Csurgói KK, hiszen a 15. perc végén járunk. És 2 gól, mindössze a hazai előny. Faluvégi. Csabor. Nincs szerencséje Fazekasnak. Van viszont Stefán Csabornak ez a 8. gólja. 22-19. Nagyon fontos gól volt ez.
5 perces gólcsendet tör meg ezzel Stefan Csabor. Kasparek. Győri. Gebhardt részéről egy labdaszerzés, Hadziomerovics, Gebhardt végig. 23-19, Gebhardt Ádámé abszolút a gólérdem. Nem csak azért, mert belőtte, hiszen ő szerzett labdát. Szőlősi. Ezt pedig kiüti Székely Marci. Mota, falu végig. Gebhardt. Picit lépésgyanúsan. Hadziomerovicshoz nem jut el a bejátszás. Törteli védekezett jól. Gebhardt. Falu végig. Mota. És aztán Fazekasnál köt ki a labda. Kasparek. Törteli. Feláll a csurgói fal. Törteli helyett jön Szőlősi a pályára. Győri, Szőlősi. Ez így büntető bizony. Kemény. Tudta összeszedni megint a labdát, jó volt a bejátszás. Győri nem tud hibázni büntetőt. 5/5 a neve mellett. 23-20. Mindezzel együtt az állás. Csavor. Mota. Falu végi. Csavor. És be tudja lőni onnét, pedig elég kiszorított helyzetben volt Stefan Csavor. Jó játszik ezen a mérkőzésen. Én annak örülök, hogy különösen, hogy ő ilyen eredményes. Hiszen ő nagyon a tudása alatt játszott a Magyar Kupa mérkőzésen, és hiányoztak bizony ezek a góljai. A 9-nél jár összesen. Kemény megint összeszedte a labdát, és megadják a játékvezetők. Ez volt az első gólja Kemény Lászlónak, de mellette csinált azért 7 méterest is. ...24-21 tehát az állás. Mota a labdával. Csavor. Mota. Falu végig. Csavor érkezett a helyre, talán rá lehetett volna menni a falra. Csavor. Törteli. Volt egy kicsit durvább a kelleténél. Csavor. Ezúttal Fazekasról nem befelé megy a labda, hanem kifelé.
Csávor kis pihenőt kap Sótonyi Lászlótól. Josip Pazin érkezik majd a helyére. Mit láttak a játékvezetőt? Megint a zsűri. Andorka Sándor jelzett valamit. Szőlősi a labdával. Győri. Kasparek. Ugye az egyenesben most már nem megy be az a lövés. Tudta ezt pontosan Székely Marci. És ott várta jobb felső sarokban Kasparek lövését. Mota. Pazin. Faluvégi. Vissza Motához. Szabálytalan zárás. Hadzio Merovic ellen fújnak a játékvezetők. Szőlősi. Elbert remekül üti el a labdát, kemény elől. Hogy ebben mi volt a szabálytalan, azt megmondom őszintén, nem tudom. Sem Szőlősivel szemben, sem Kemény Lászlóval szemben nem szabálytalankodott egyik csurgói játékos sem. Gyönyörűen előzte meg Herbert a bejátszást, és ütötte a labdát, szerezte meg. Győri. Szőlősi. Győri. Törteli. Szőlősi. Egy alsó lövés. Kapufát lövi telibe. És így oldalról jöhet majd a csurgó, hiszen elért a mennyezeten a tartóvasat. Pazin. Mota. Faluvégi. Pazin. Mota. Pazin. Jó Füred védekezés egyelőre, aztán Mota gondol egyet. És egy gyönyörű lövéssel szerzi meg a csurgói KK 25. találatát, és mindezt az 54. percben. Mota a labdával. Pazin. 4 gól a különbség, 5,5 perc van vissza a mérkőzésből. Faluvégi lendületből. És Fazekas ezt is csak bejebb tudja segíteni. Ma nagyon nincs szerencséje.
a remek hálóőrnek. Csoknyai István időt kér. Ez volt az 5. gólja falu végének. Szőlősi a labdával, Győri, Kasparek. Szőlősi, Kasparek, Győri ismét, és aztán Bóka a szélen. Még passzív most a játék, igen, fel is emelik a játékvezetők a kezüket. És támadó szabálytalanságot fújt a játékvezető lépésért. 12-esen Rózsavölgyi Gergő a Balatonfüredi kapuban. Hadzioverovics. Faluvégi. Filip Mota gyönyörűen dobja ki a Cundert, és a kapufal vele van. Ma minden bejön a Csurgónak. Úgy, ahogy bejött másfél héttel ezelőtt minden a Balatonfürednek, most a Csurgónak jön be minden. ...27-21. Szőlősi Balázs. ...27-22. Egyetlen csurgói védői kéz emelkedett. Herbert Gáboré. De hát az ezúttal kevés volt. Pazin. Hadzioverovics a bejátszás, Bókát ki fogják állítani. Biztos még Gerdán is odalépett. Moták. Faluvégi. Vissza Motához, Mota zicserből adja ki. Skokán. És a rövid sarokba szépen meglövi az első NB1-es gólját Skokán. És Gerdán kiállítják a játékvezetők. Ami azt jelenti, hogy ő is mehet pihenni, illetve el kell hagyni a kispadot, hiszen ez volt a harmadik 2 perce.
28-22, kevesebb, mint 3 perc van vissza. Szőlősi Balázs különőrzőt kap Hanusz Egon személyében. Győri. Skokán tolja ki Győri Mátyást. Győri ismét a labdával. Átemelős csellel próbálkozna Pordán mellett. Szőlősi. Győri. Ne feledjük, 4 balatonfüredi hadcsurgói ellen. Fenn a játékvezetők keze. Ott egy befutás, és nem éri el a labdát. Így maradt továbbra is a passzív játék. Gyene, ez itt támadó szabálytalanság is volt. Ez pedig egy elkapkodott indítás falu végi részéről. Gyene. Sima szabaddobás. Kasparek. Kemény. Kasparek ellövi. Székely, mintha mi sem lenne természetesebb, úgy fogta ezt a lövést. És ebben a pillanatban elkezdődik az utolsó perc. Kedves nézőink, 28-22-es csurgói vezetésnél Hadziomirovic szerez gólt, és még kiállítják Gyenét a játékvezetők. De már nagy jelentősége nincs. Hadziomirovic negyedik gólja volt ez. Győri. Még fél perc van vissza. Szőlősi akad fenn Pordán Bálinton. Kiállítják Pordán 2 percre, ami számára is piros lapot jelent. Hiszen volt már 2 darab 2 perce, csak úgy, mint Gárdán Tibornak a túloldalon. Győri. Szőlősi ellövi. Székely kiütés. Kedves nézőink, Skokán hiába fogja meg az indítás, ez volt a mérkőzés utolsó momentuma. A Magyar Kupa mérkőzést követően a bajnoki találkozón vissza tud vágni a Csurgói KK Balatonfürednek. Hozzáteszem, nyilván nagyobb tétje a Magyar Kupa összecsapásnak volt. Viszont biztató lehet, hogy már említettem is közvetítés közben majd a rájátszás küzdelmeire. A végeredménnyel köszönök el önöktől. Csurgói KK Balatonfüredi KS-e 29-22. Köszönöm figyelmüket, természetesen számítunk rá majd a folytatásban is. Viszontlátásra!